Van egy sztori. Igen, de elmondod? Van egy sztori. Az a sztori, én egyszer ezt így játszottam el, hogy nem történt megcsalás, de hogy a párom találkozott az exével. Valószínűleg abból a célból egyébként, hogy felmérje, hogy időnként alkalmas lehetne arra, hogy szexuális kapcsolatba bonyolódjanak. Várjál, ugye milyen szépen fogalmaztam? Várjál, találkoztam, de a csaj, hát ez az régihez nyúlunk vissza, érted? Na, szóval, hogy a csaj kézenfekvő volt, de hogy a lány annyira utált engem, és annyira szerette volna ennek a kapcsolatnak vége lenne, hogy ő írt nekem egy üzenetet, hogy találkoztam ma vele. Én nem voltam a városban, éppen vidéken volt bemutatom, tehát megválasztották az alkalmat, és képzeld el, hogy nem a... Várjál, hazaért a srác, és mit így mondom neki, az hogy... az SMS-nél? Várjál, az SMS-nél mit éreztél? Tudtam mi egyébként, tehát hogy biztos voltam benne. Éreztél? Ne legyél politikus. Nem. Picsit fájt a haza. Nyilván végigfutott, hogy hogyan, nyilván nem jó érzés, de hogy azon gondolkodtam, hogy hogyan fogok tudni ebből jól kijönni, és hogyan tudok ennek az egésznek, várjál, nem magamból, hanem magából a sztoriból, várjál, a sztoriból. De te is magadat mented. Nem. Miért? Ki? Miért mented? Várjál, van folytatás. Én megszenvedem, ha kell. Adjuk ki. Van folytatás. Igen. Hazajött a csávó, és mondom, hogy találkoztatok, hazudott, mondta, hogy nem. Tök mindegy. Hát nem hallottad a csávó. Maradjunk a Lacinál. Hazajött a csávó, és hogy... És kérdeztem tőle, hogy találkoztál ezzel a lányjal? Mondta, hogy ő nem. Ezt nem mondom, most ír nekem. Mondom, de tényleg ekkora lúzer vagy, mondom. Megmondtam, hogy ha szeretnél magadnak keresni valakit, akkor ne ezt, mert ez a lány utál engem. Tehát, hogy időnként megértem, hogy az ember szeretne egy kicsikét kirándulni. Ebből is kértem volna. Amikor, várjál. Ebből is kértem volna. És akkor rájött, hogy ennyire, mennyire fantasztikus vagyok. Nem csináltam bele komolyabb hisztét, és a csaj azt írta nekem, hogy találkoztak, és hogy milyen szemét volt vele, gondolom nem volt semmi. És a csajnak meg annyit írtam, elnézést kértem a párom nevébe, és mondtam, hogy ne haragudjál rá, időnként annyira korlátolt és hülye tud lenni. Soha többet nem láttuk. Elnézést kértem, mert nem akadtam ki, hanem mondtam, hogy ne haragudj rá, tényleg olyan hülye tud lenni. És mi van, hogyha a csaj hazudott, és nem találkoztak? De hát utána bevallott, hogy tényleg találkoztak. De lehet, hogy az volt a hazugság, csak ja, azért vallotta be, hogy... Mert megszuttyongattam, és akkor... Jó, te hogy jönnél ki ebből, hogyha a Pamela írna a Mazsinak, hogy találkoztam a Krisztiánkával? Az egyszerű. Azért, neki kötelező, hogy nem, nem, tehát meg van egy kapocsot. Azt gondolom, hogy az nálunk az egy, nem egy kérdés lenne, tehát ez semmi. Tehát, találkoztál? Igen. Szóval a lényeg, hogy lehet okosan szerintem is. Egyszerre igen, csináltam ki mindkettőt. A lány soha többet nem került elő, a pasi meg szenti javatot, hogy neki milyen jó fejpárja van. És meddig voltál még a pasival utána? Négy napig. Még sokáig? Hosszú kapcsolataid voltak? Hát nézd, hosszú kapcsolataid voltak, volt egy 7 év, aztán utána megszoroztad a hetet 3-mal nála 15. Azért várjál, voltak, 21, nyilván voltak közte pedig ilyen fél évek, egy évek, amikor független voltam, és mit szeretnél, hogy akkor de nem, éltem de egyébként. Te soha nem csaltad meg egyik párodat sem? Ezt nem mondtam. És akkor itt vezetem át a következő témára a beszélgetésünket.